Kérem szépen, ez a Times Square, mondanom csak kell az, hogy New Yorkban, hol máshogy lehetne. Most egy kicsit úgy tűnik, mintha itt nyugalom lenne, egészen döbbenetes, mert eddig mióta itt vagyunk körülbelül 10 perce, azóta ilyen csönd még nem volt. Most biztos a videó kedvéért itt a környéken leállították a forgalmat, legalábbis lecsillapították, de hát valószínűleg ez nem így van, mert most már jön a roham, jön a támadás, és közben anyuka is itt van most már a képben. Ne tegyél úgy, mintha nem vennéd észre, hogy videózok. Hát, mi a véleményed erről a remek jó kis térről? Hogy egyszer érdemes megnézni, de ez a gigantománia nem tudom hova fogja a népeket dönteni, mert itt minden olyan nagy, forgalmas és értelmes. És amennyi reklám van itt, az Magyarországnak 10 évre elég. Először nagyon érdekes, csak az a baj, hogy levegőt nem szabad venni a sok autótól, és hát ugye itt... Hol rosszabb a levegő, itt vagy az oktogonon? Itt. És ne keress itt belső dramaturgiát, vagy értelmet, mert itt minden a reklámról szól, és a gigantomániáról. Ennyi a véleményem. Hát ez eléggé negatív vélemény azért. Hát a Manhattan a szívem csücske, ez nem. Hát ez is Manhattanben van anyukám. Hát akkor a... Dél Manhattan? A Lower Manhattan? A dél, igen. Jó, hát persze, ez is ifjúság kérdése is. 30 évvel fiatalabb lennék, akkor itt törjönnék. De egyébként nagyon tetszik, szóval tévedés ne essen. Nagyon tetszik, csak elég belőle egy pár órákra. Na, megyek, megnézem azért a pénzkörnyéket,